Druzsba kupa fantasztikus világcsúcs esőt hozott. A legnagyobb név akkor Zaharevics volt. Az eddig 5 világcsúcsról volt szó, a most látható fiatalember Jurij Zaharevics egymaga 4-et teljesített, itt a legnagyobb 2 mázsát a kis nehéz súlyok között. Ilyet bizony még a legidősebb súlyemelő rukák sem láttak. Szakításban 200 kg. Most már a lökésben látjuk. 240 kg következik, a lökésben és az összetettben is új világcsúcs. Van kilátás. És most már meg is van. Az elmúlt évben még helyből lökött, idén már ollózva, és 10 kg-ot javított az összetett világcsúcson. Ez volt a Druzsba kupák történetében a 100. világrekord. Zaharevics emlékezetes budapesti sérülése miatt, ami a Pannonia kupán volt, a Spartakiádon már nem villoghatott.